Sziasztok srácok! Üdvözöllek ebben a videóban titeket! Ebben a videóban egy bújócska-fogócska játékot fogunk játszani a faluba. Sok emberrel, legalább 8 emberrel. Itt lesz velünk az Inotás. Itt lesz velünk Na, bírja magaddal a gimbal? Itt lesz velünk az Inotás, a Tibi, a Marcel, a Júlia, a Bernát, a Peti, sokan, meg még vannak pár vendégek, akiket nem ismertek, úgyhogy, ja. Most azok ott vannak, azok a gedik. Megpróbálom őket utolérni. Várjatok már meg! Megpróbálom utolérni őket. Szia Marcel! Családi autóbusás, meretes az autó. És csak a gyerekek. Ezek hova faszomba futnak? Cső! Tébafogy zöld. Szia! Autót bazd meg, kurva rondán néz ki. Amúgy igen. Kibaszott rondán néz ki ez az autó. De minden, nem is ez a lényeg. Ferdén el a gimbal. Gimbal. Jó, meg kettőször a izét. Jó, ilyenkor egyenesbe áll. Menj már. Kettőször kell megnyomni és egyenesbe áll. Mi a fasz? Még mindig nem jó. Most már talán jó. Hova a faszba futottak azok? Én azt nem értem. És itt jött egy hosszú-hosszú séta, miközben tanakodtunk, hogy hova is bújjunk, mert hát bármelyik pillanatban előbukkanhattak bárhonnan, ettől a perctől kezdve, ugyanis 2 perc volt a menekülő időnk, és ez letelt, és innentől kezdtünk el parázni, hogy hova fussunk, és innentől kezdve jött egy hosszú séta. Szerintetek meg fogják nézni? Nem, de inkább gyere velünk. Ja. És most jött az a rész, amikor viszont el kellett dönteni, hogy merre futunk, mert nagyon-nagyon-nagyon közelünkbe voltak a srácok, és arra gondoltunk, hogy ott a kukoricásba, illetve a kukoricás mögé elbújunk, várva a csodát, hogy vajon meglátnak-e minket, vagy sem. És spoiler alert, minket észrevettek, a Marcelt és engem, a Petiék viszont bebújtak a kukoricába, őket nem vették észre. Gyere! Ezek hülyék, bazd meg! Gyertek erre! Jó, egyenesbe állt a gimbal. Bazd meg. Elmegy balra, bazd meg. Aj, de jó. Kussoljam már. Dik. Igen, láttam. Óvatosan, mert a lovak meggajdulnak, Peti. Bazd meg, visszafordult. És ebben a pillanatban a Marcel meglátta az Inotást, hogy visszafordult. És ezért kezdtünk el rohanni. Az a nyomozó volt, bazd meg. Akik ott mondnak. Ez a nyomozó nem. Nem jó. Amúgy itt sem vagyunk jó helyen. Be fogok fosni. Hol? Ott Google, nem látod? Szia, Hatus! Srácok, vigyázzatok, mert ott van az Inotás! Ott Google! Sziasztok! És igen, jól látjátok, az ott az Inotás, és ha nem üvöltünk neki, akkor észre se venne, de ezt a videóban nem hallhattátok, amikor üvöltöttem neki, hogy itt vagyunk,
Mert olyan csőbe lát, hogy a későbbiekben még lesznek olyan dolgok, hogy összeszarjátok magatokat. Ez nagyon durván észrevehető helyen van amúgy. Nekünk igen, de én utásnak nem. Ott áll a Peti. Hozd meg! Fos! Várjál, úgy könnyen átmenni. Menj! Tudod, hallod? Menjünk át. De óvatosan. És igen, sajnos meg kellett tennünk ezt a mozdulatot, és kérlek, ezt senki ne csinálja utánunk, mert ez nagyon veszélyes dolog. Leugrottál, te állat? És igen, át kellett jönnünk sajnos a vasúton. Ezt inkább kivágtam, nehogy letiltsa a YouTube, ha kirakom egyáltalán ezt a videót, mert ez egy nagyon felelőtlen dolog, hogy csak úgy gyorsan, így sietve, körbe se nézve átmegyünk a vasutakon, és ezt mindenkinek kihangsúlyozom, hogy senki ne csinálja utánunk, mert ez egy nagyon veszélyes dolog, és mi körbenéztünk. Tehát mi azért előtte jól körbenéztünk, attól függetlenül, hogy üldöztek minket. Úgyhogy ezt légy, senki ne csinálja utánunk. Lehet fossunk, csak nem tudtam fölvenni. Valahol itt van a Marcel is. Csak nem tudom, hogy hol. És igen, a srácok körbevettek engem, az Inatás és a Tibi. És a Tibi észre is vett engem, de figyeljétek, hogy ezután mi következik, mert az beszarás, ami ezután jött. Én majdnem elröhögtem magam. Ez szarhely. És ami ezek után történt, na hát azok után én majdnem elnevettem magam, és ezen múlott, hogy el ne kapjanak. Konkrétan az volt, hogy mi elindultunk ezen az úton a Marcellal és a Petivel, és annak az autónak a hátuljához én elbújtam, számítva arra, hogy majd az Inatás nem fog észrevenni, mert hát ott volt mögöttünk. És konkrétan végignézte, hogy én oda bebújok, és hát csak nézzétek, a felvételek magukért beszélnek. Na srácok, valahol itt van a Tibi. Úgyhogy nagy szarba vagyunk, mert folyton itt van valahol, és nagyon közel vagyunk a lebukáshoz, úgyhogy ja. És igen, jól láttátok, elsétált mellettem, úgyhogy azt hittem, hogy itt már pipa vagyok, de hát sajnos nem. Marcel, fussatok! Mizu, Tibi. Mizu. Nem, kurva élet, nem baszoljatok meg a faszomba! És nem sikerült elkapniuk. Nem! Bassz meg! Tibi, fölmászok a fátokra. Jó. Mi? Ne! Na szóval. Srácok, az a lényeg, hogy az Inatás ott buzul mögöttem. Egész végig. És nem tudom lerázni őket.
De most talán van valami menekülési idő, mert most Tibi cserél biciklit, mert a rollerére lemerült, úgyhogy nagyon szar az egész, mert nem tudom letelepedni sehol se, mert a bump az ugye kimutatja, és ha a netet kikapcsoljuk, akkor meg nem, akkor ugye nem látszol ide, nem kapunk semmilyen üzenetet. De most ott jön, és úgyhogy na most talán nem jönnek, úgyhogy lehet elmenjek jobbra, arra, de most várja. Na srácok, az lett megbeszélve, fasz nézze. Szóval az lett megbeszélve, hogy vagy hát én azt próbáltam meg megbeszélni, hogy menjünk a pumpapályához, de oda nem tudtunk menni. De én most itt vagyok, és azért nem tudtam menni a jó napégséghez, mert arra mentek az innatásék is, és akkor elkaptak volna. És most biztonságban vagyok, úgyhogy megálljuk a jó napégség, vagy itt a pumpapályánál, és ott szúnyókálok egyet. Úgyhogy majd jövök vissza a pumpapályáról. És itt most kiesett egy elég hosszú rész a videóból. Nem tudtam bejelentkezni, mert megfogtak. Hát igen, be akartam jelentkezni a pumpapályáról, de hát nem sikerült, mert jött a Marcel és az Inotás, és sajnos bekerítettek és megfogtak. De nem baj, mert így is ki voltam fáradva eléggé. Jöjjenek ide mindenki. Több ilyenkor ne legyen. Ez kurva jó amúgy. Én azt mondom, hogy az is Mi az, szakad. hogy több ilyen ne legyen? Az is szakad. Hát inkább legyen ízés. Legyen biciklis csak. Hát te szagogatni a faszszagodat? Nem. De hogyha hosszabb biciklis kört akarunk, akkor azt megcsinálhatjuk, hogy Visszamegyek a rockrány. a határok azok ugyanazok, csak már túloldalra is át lehet menni. Nem menjünk át a túloldalra. Mindegy, de ne legyen több ilyen fotós. Így ez a 10 másodperc az amúgy amúgy az kevés volt, hogy elmeneküljetek. De hogyha mondjuk várunk ugyanúgy egy 3 percet, akkor el tudtok jól menni amúgy. Meghalok. Nem arról van szó, hogy én győztem? Jó, na. Megkapott téged valaki? Nem, senki. Akkor te győztél. Na hát, de viszont nem akarlak untatni titeket ezzel a sok hülyeséggel, amit még ezek után beszéltünk, úgyhogy elmondom így utólag. Azt beszéltük, hogy még megyünk pár kört, ezt viszont már nem videóztam, mert letettem a kamerát, és úgyis a srácok mentek, és maradtunk körülbelül 4-en, talán 5-en. Úgyhogy ez a videó ennyi lett volna, remélem tetszett mindenkinek, majd még legközelebb is jövünk ilyen hasonló tartalmakkal, jönnek majd más tartalmak is, azokat viszont nem árulom el. Remélem tetszett a videó, ha igen, akkor nyomjatok egy lájkot. Én Attila voltam, itt voltak velem a srácok is. Sokan voltak, ugye nem mondom mindenkinek a nevét. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!